mindenkit, szevasztok srácok! FIFA 17, Leeds United karrierrel folytatjuk tovább. Nagyon nem is akarom húzni az időt, mert mindig csak húzom az időt. Jön az Ipswich Town elleni mérkőzés, miközben itt magyaráznak nekem, hogy a World Club Qualifiers-re állítsam be, hogy már azért van a magyar válogatottak a keret tagjait kell beraknom. De jelenleg most nem a magyar válogatottal foglalkozunk, hanem az Ipswich Town-nal. Várjál, Ipswich Town hanyadik helyen van? 11. Jó, lejátszuk, inkább lejátszuk. Nehogy az legyen, hogy nem. Nem lehet lejátszani, de magas ember vagy, te hallod-e? Goal News! Beadunk minden, jöjjön minden információ, hogy az Championship-ben mik is történnek. Meg akartam nézni az eddig epizódokban, de azt írtátok, hogy eddig is professional volt a dolog. Maradunk professional, mert az előző mérkőzésre visszatekintve én úgy vettem észre, hogy így is bőven jó a professional nekünk. Micsoda emelés volt. És ott is. Jó, mehetünk tovább. Eső van, kérem szépen, az Eastpoint arénában. Big match, bizony big match. Bár nem tudom, mi big match van. Ugye Leeds United-del vezetjük a tabellát, az Ipswich-tel pedig a 11. félpontja van az Ipswich-nek, mint nekünk, Leeds United-nek. És akkor ki is jöttek a csapatok. Green, hajrá! Ugye sajnos az előző epizódban láthattátok, hogy kedvencünk, Phillips, sajnos megsérült. Movat, paszki! Ez pedig szép játék volt. Ó, te! Mindenki fogta a kapu mögött a fejét ugyanúgy. Na. Well, many thanks, Alan McAnally, keeping us up to date as usual. Tackle here. Well, the home team. Fussál, ez az Movet. Movet. Egy visszahúzás. Lepasszoljuk Ayling! Ayling, hogy feljött? Bizonyítani akar. Bartosz Bialkowski 29 évesen védett egyet. Ezen a meccsen természetesen. Hát ez nem jött össze Bartlitől. Mondanom sem kell, hogy a három pont a cél. Egy másik ügyes ember, Britcat. Wood! És ez így bepattant. Chris Wood megszerzi a vezetést nekünk a 12. percben. Moet leadta Britcatnak, a kapitány pedig Woodnak tovább. Hát Wood az úgy jó, bele is rúgta ebbe a kapusba, aztán be is pattant. Hatodik gólja már ebbe a bajnokságban. Jól indul a mérkőzés. Hernandez. Még mindig Woodnál marad. Moet. Moment! Jaj, hát ez nagyon lecsúszott. Mi van? Mi van? Milyen taktikázások voltak itt, kérem szépen. Majdnem meglett a második gól. Goal news from Fulham, Alan McAnally. It's a goal for Bristol City. 70 minutes played. Bristol City már vezet a Fulham ellen. Alan McAnally, thanks Alan. Lesz. Up went the flag. Offside given. Free kick.
good position here. Here the challenge is a good one. Well, this is how this team can play. Sustained attacking football. Nem bírt lefordulni. Just a risk that they might get caught out. Szépen nyom most a csapat. Short passes, but they're keeping the ball. Supporting player alongside. Brit cut. Az is terít. Majdnem összejött. That's gone out for a throw in. Esik szépen az eső. Hernandez. Ő is szépen magára talált így az utóbbi időbe egyébként. Na. Hey. Szabálytalankodtunk. Jéééé, nem jó, Williams. Egyébként nem értem, erre jöhettek kommentek, hogy mitől van ez a... Mindig a kapu előtt beröccen a dolog. Hát ez szépen eltalálta. Első gólja, miben fogadjuk? Nem, negyedik gólja Jonathan Williamsnek. Hát egy-egy. De semmi nincs veszve, igazából. Ez egy kis védelmi hiba volt tőlük. Brighton is vezet. Jajajaj. Oh! Oké! Hát csak küzdött ezért a labdáért. Hát a kapus az... az... Wood beadta, és itt még meg... Ó, a kapitány mekkorát hibázott. Oké, meg ezt úgy dabikázta, mint adnak a reggel. Neki sem az első gólja, hanem a második már. Eunen Okénnek. Na, hát nem sokáig volt ötletlen. 2-1. Reddingnek piros lapot osztottak ki. Így most már 10 emberrel játszanak. Movet a szélen megindul. Majdnem jó lett Hernandeznek. Britcat. Wood. Egycsel és szabadrugás nekünk egy nagyon jó pontról. Wooddal szemben szabálytalankodtak. És jöhet Hernandez. Na nézzük. Hát ez nem lesz jó. De jó! Azt a mindenit! Hernandez! Hát nem gondoltam volna. És szépen eltekerte a sorfal között felett. Gyönyörű szabadrugás gól. Nagyon szép volt. Pablo Hernandeznek is a második gólja. Hát 3-1. Egyből felszívták magukat a fiúk, ennek én nagyon örülök, így is kell, gyerekek. Jó volt, Bartley. Britcat. Lent indult. Micsoda indítás, Hernandez az előző szabadrugás gólszerzője. Hát eladta. Nem baj. Nyomás alatt kell tartani az iSwitch-et. És egyből hibázni fog. Nagyon szép volt. Dallas. Lemaradt az iSwitch játékos, a Wood. Á, Wood nem tudta úgy átvenni rendesen. Nagyon jó. Dallas ismét Okénnek. Wood, egy kicsit mögé ment a labda. Szép szerelés. Nagyon jó, Bartley, nagyon jó, szépen játszanak a fiúk. Jó, egy kicsit nyugodjunk meg. Dallas, ez egy kicsit
lepattanta a lábáról. Na hát most döntsük már el. Hoppá, az egyik Leeds United játékos is a földön maradt. Ismét Hernández, Ayling, be kell adni. Hát ez nem jött össze, pedig már Hernández már ugrott. Bartley, sajnos Bartley lehet, hogy lesérült, és itt is van. Á, nem írta. Na nézzük akkor, hogy a fél időben mit írnak, hogy sérült vagy nem sérült. 3-1-re vezetünk. Bartley. Hát itt nem mutatja Bartley, tehát nem hozom le. Lehet egy icipici kis húzódást kapott. Majd úgyis biztos a pálya széléről bejelentkezik a emberünk is, mondja majd, hogy mi újság. Ward szépen eljön, beadta, és Bartley már láthattuk is, hogy nincs semmi baja. Wood szépen lefordult emberéről, és Movetnek már is passzol. Movet nagyon nem tud indítani, de tud. Britkát, Britkát, micsoda játék volt ez, kérem szépen alássan. Britkát és Wood. Nagyon jó, gyerekek. Movet megkapta, vagy nem, Britkát, bocsánat, Movet adta tovább Britkátnak, és Wood megszerzi a második gólját, ezzel a hetedik gólja a Championship-ben. 4-1. Következő mérkőzés. Most így... Miért Istenből csapat logóból meg nem mondom nektek, nem haragszatok, azért még nem ismerem a Championship-et. Wood adja be, áj, Biavkoszki. Nagyon jó, Britkát. Britkát nem jött össze, egy fej, az se jó. Oké. Oké, egy kicsit. Jó, egy picit. Nyugodjunk meg. Movet. Á, nem bírta rendesen átvenni Chris Wood. Kettő egyre vezet a Norwich a Burton ellen. Nagyon jó indítás, ez nagyon jó volt, csak hát nagyon nem volt bent úgy érdemre való emberke. Nem baj, bedobás. 61. percben járunk, hát ilyenkor azért szokás cserélni. Movetet lehozzuk. Jó játszott azért, és szerintem egy Murphyt behozok a helyére. Woodot is pihentessük. Jó, már két gólt szerzett, de én szerintem Ruffert behozzuk. Pihenjenek a srácok, főleg Wood. Bízunk benne, hogy Roof is tudja pótolni Woodot az utolsó fél órában. Oké, hát ez lecsúszott, nem baj. Nem baj, nem baj, nem baj. Szépen játszanak a fiúk. Ipswich Town és cserélt Webster jött be Chambers helyett. Hát nagyon Greennek eddig még nem volt védeni valója. Igaz, egy gólt már kapott, és már ez, hogy kimondtam, is a második bekapott gól. Williams megint. Hát ez megint egy kicsit ilyen védelmi hiba volt. Ott Williamsen, a 18-as Jensen nem nagyon fogta. No, hát se baj, még vezetünk, de azért az ilyenekre oda kéne figyelnünk, gyerekek. Ez megint nem Green hibája volt, akárhogy is nézzük. Nagyon jó indítás, Hernández. És majdnem Roof. Vagy Roof, nem tudom, hogy lehet, hogy érteves mondani a nevét. Á, majdnem, oké.
Az 11-es. Nem volt 11-es. Helyette szöglet. Na, még azt jelentik, hogy Roof is lesérüljön. Na, Murphy nem érje. Jó, ez a miénk. Támad a Ipswich azért. Ó, ez egy eladott labda volt. And I don't know really. Ealing, nem Bartley, bocsánat. Hoppá, ezt eladta Jensen. Jensen valahogy nincs képben, úgy látom. A mai napon. Oké, viszont igen. Ez egy gyönyörű szerelés volt. Szélen ott indul Hernandez. Egy becsel, és egy rugás, kapufa! Gyere, gyere, gyere! Ealing! Hát ez lecsúszott. Pittman jön be McGoldrick helyett. Az utolsó negyed órára. Az Ipswichnél. News of a goal from elsewhere, Alan McAnally. It's a goal for Wolverhampton Wanderers. 79 minutes played. 1-0. Uh-huh. Thanks, Alan McAnally, keeping us up to date as usual. Healing. Nem jó! Kapufa. Megint. Sajnos a védelemmel bajok vannak. 10 minutes left of regular time. 10 perc van a rendes időből. Szerintem egy 2-3 perc hosszabbítás várható. Hát ez kimegy bedobásra. Hernandez mekkora kapufát rúgott egyébként. Ealing. Dallas. Dallas. Mi csinálunk? Eladjuk a labdát. És kontrázik az Ipswich, de Bartley. Szépen szerelt, ott indul a szélen. Hernandez ismét. Hát ez nem tudom milyen indítás volt Murphy-től, de visszaszerezték a srácok. És ez mennyi rólul ment ki. Majdnem visszaszereztük, és... elrontotta az Ipswich. Ajjaj. És ahogy hallom, Britcat volt a meccs embere. Ami egy kicsit szokatlan számomra, oké, hogy adott gólpaszt meg stb. De Hernandez meg Wood szerintem jobban megérdemelte volna, de ezért ne vegyük el Britcattól se. Gratulálunk neki. Na, egy ismét egy indítás, de nem jött, de összejött. Murphy! Áj, 11-es! A kapitány, ismét a kapitány. És egy piros lap neki. Tommy Smith. Murphy még egy kicsit oda megy kakaskodni. Nézzük, jogos-e volt a 11-es. Na nézzük, Hernandez. Megint kapufa. De ez megint annak köszönhető, hogy ilyenkor laggol be a játék. Ezt nem tudom, hogy mitől van. Erre a kommentben tudtok, akkor válaszoljatok, légy szíves. Lehet, hogy esetleg az action-em is szarozik, bár ki fogom próbálni egy zével is. Felvétel nélkül. Na, hát uraltuk a meccset azért, de kaptunk két. Hát... hogy is mondjam, védhető volt. Bristol City ellen fogunk játszani, miközben megint van. Calvin Phillips visszatér team managementbe.
Viszont akkor én Vieira helyett berakom így Philipset. Kis padra még nem akarom játszatni, azért még nem egyből akarunk 90 percet, majd esetleg menet közben lenyomjuk. Jó, hát akkor jöjjön a Bristol City ellen is. Idegenben játszunk. Legyünk kékben vagy lilába, Bristol pirosba. Híreket kérünk. Alright. Na, hát igen, ez a 11-es rugás, ez már annyira nekem sem megy. Kurt Lane-be megyünk, Bristol City fogad minket. Lássuk, hogy mit tudunk velük kezdeni. Moet visszatért, ugye, kezdőben van. De így, hogy Phillips kezd visszatérni, így egy kicsit veszélyben van a pozíciója, mert én akkor is szépen játszik Movet, nem arról beszélek, de Philipset favorizálom. Az igen, Freeman szépen bent tartotta a vonalon. Ealing, és az már kín volt. Ugye Ealing is helyettesítő figura, ha azt nézzük. Ajaj. Ajaj! Jól van. Hát nincs jól azért, de pek. Nem rúgta be. Na nézzük, Jensen majd, hogy fog ezen a mérkőzéssel játszani. Preston North End vezet Birmingham ellen. Good challenge here. Uha. Na már megint valaki lesérült. Hát ez Greennek könnyű volt. Ealing eléggé szervezettel játszik a Bristol. Briscott? Meg nem mondom nektek, de Bristol vagyok a Bristol City. Keverem a játékosommal nevét. Smith? Jó. Hát nem volt jó. Így már jó, Ealing. Na most kell egy kontrát nyomni, Dallas. Igen. Movet. With some danger to the opposition now they're here. Nagyszerű, Berardi. Maybe a sight of goal. Through pass. Semmi? Semmi. Liam Bridcutt. Na ez viszont 11-es. Oh, can you believe it? It is a penalty. Hát öcsém azt mondja. Ne rúgj alá máskor, de nézzük. Fogjuk rá, vonalon belül volt, a 16-oson belül. Na nézzük, ja most Wood lő. De megint miért lassul be, ezt nem értem egyébként. Hát berúgta Wood, de hát ez egy nagyon harmad gyenge 11-es volt egyébként. Has opened the scoring 1-0 here. Smith. Alan McAnally right on the button to tell us about a goal that's just happened elsewhere. It's a goal for Fulham. 20 minutes played. Fulham vezet Nottingham Forest ellen. Liam Bridcutt. Luke Ealing. Közben valamilyen izét magyaráztak, hogy most nem tudom, kocsit vagy
Wood, és ott a második gól. Hát ez már azért szebb volt, de megint, nem értem. Erre tényleg írjátok már, szerintetek mi lehet ez. Nem tudom, videóval fog-e jönni. De mindig támadásoknál, védelemnél, meg így 11-eseknél vannak ezek a ilyen slow motion effektek. Na, Wood már is itt is két gólt szerzett 23 perc alatt. Luke Ayling. Could be dangerous. Keeper's ball. Majdnem jó lett Britcutnak. Odon eljött. Goal news now from Cardiff. It's a goal for Derby County. It's been scored by Johnny Russell. Hát a Britcutot azért elkopták. Hopp, ez már nem jött össze. Jó, ez Bartlinek. Britcut, Movetnek. Kicsit hátul játszunk a labdával. Luke Ayling. Kivisszük szélre. Ayling szépen megindult. Csak hát ugye... Okén... Éj, adon el! Ez egy szép támadás volt egyébként részünkről. Az igen, Berrádi nem tökölt. És Wood megszerzi a Mester 3-ast. Movet! Szépen látta meg a kitörő Woodot. Mester 3-as, és már a 10. gólja Chris Woodnak. Hihetetlen gólzsák. Looking to play his teammate through. And it'll go into the middle now. Húha, jó van, Jensen most egy kicsit éberebb volt kelleténél. Wood. Movet. Ó, oh, majdnem. Hopp, szabálytalanság. It's looking good this move. Jó, Britcut eladta. Luke Freeman. A timely challenge. Jensen nem. Nem tökölt, ő is vissza akarta szerezni a labdát. Na. Ismét 11-es. Ismét 11-es. Hát érdekes. Hát, odarúgott végül is. Hát ez nem a Bristol City napja eddig. Na nézzük Woodot. Megint belassulunk. Ő szépen elrúgta a másik irányba. Negyedik gólja Chris Woodnak. 4 gólt szerzett egy meccsen azért. Ebből 2 11-es természetesen. És már 4-0-ra vezetünk az első fél időben. Lehet, hogy föltoljuk majd World Class-ba. Egy kicsit így kezd gyengének tűnni a gép. Dallas. Doing well to keep the ball. Luke Ayling. Ayling. Oh. Majdnem összejött. És fél idő. Hát
Elhiszed-e, amit láttál az első félidőben, kérdezte a kommentátor a társától. 4-0-ra vittünk. Hát cserél. Bobby Reed jön be Lee Tomlin helyett Bristol City-nél. De... hát ki tudja, volt már rá példa a futball történelemben, hogy 4-0-ról fordítottak. Az már más kérdés, hogy itt a Championship-be erre kicsit kevés az esély, főleg a Bristol City-t nézve. Ó, micsoda sarkazás volt. Igen, ilyenkor 4-0-nál már azért mennek a trükközése. Jensen szépen szerelt, még úgy látszik az szabályosnak tűnt. Movet lefordul az emberéről. Movet! Gyenge volt. És les! Na most, hogy ez hogy lett les, azt nem tudom. Hopp-hopp-hopp. Hopp-hopp-hopp. Az se volt. This is a real shock. You can see it in the faces of the players. And you can hear it in the lack of noise, if you like. From the supporters. Well, those fans can't even be bothered to give their players any stick at the moment. They're just stunned into silence. Wood. Nottingham Forest-tel fog játszani legközelebb a... good position. They've worked this attack very well. Hú, Dallas itt nem tudom, mit szeretett volna. Ezt egy kicsit elnézte. Really trying to use the full width of the pitch here to make some progress. Nagyon jó. Liam Bridcutt. Possession given away once more. He's coming forward with some danger. And the cross coming in. Beadás! Engvall! Hát egy kis baki volt most a védelemtől. Hernandez nem bírt volna, meg akart indulni. Hoppa, Wood elrontotta. Hoppá! Szép védelem volt Jensen. Na most Jensen egy kicsit felszívta magát. Hoppá! Szabály volt, Green! Cseréljünk! Uha, Movet! Na, cseréljünk, hozzuk be akkor! A visszatérő Philipsünket, oké, én helyett meg akkor behozzuk Murphyt, és szerintem Dallas helyett meg akkor behozzuk Sakó. Jöjjön Sakó. Esetleg Hernandezzel cseréljen, így. Megnézzük, hogy mit tud. Hármas csere lesz most akkor nálunk, Matthews lesérült, úgy néz ki. Na, Dallas egy utoljára. Nem jött össze, már fáradt elég ahhoz is, hogy leforduljon rendesen az emberéről. Movet. És ott megy Bridcutt. Bridcutt. Flint az utolsó pillanatban becsúszott. Meg volt akkor a csere. Hernandez. Hey. Na ne, nehogy Chris Wood lesérüljön. Vagy nem is Chris Wood az, hanem Murphy talán. Most jött be, azt már lesérül. Azért az csúnya lenne. És akkor bajba lennénk, mert akkor 10 emberrel venne tovább a menet. Jeff, thanks for that. Boka egy kicsit megcsavarodott.
Szerintem ez Murphy lesz. Berardi. Wood. Phillips. Phillips azért vigyáznunk kell, hogy nem megint visszasérüljön, rásérüljön a... Még apró sérülése van neki azért. Jaj, nagyon... Hát ezt köszönhetjük, hogy így elrontotta. Na. It's a red card for the visitors. They're down to 10 men. 9 minutes remain. It remains 1-0. Cheers, Alan. Bartley. Nem jó, Reed. Green, hát ezt meg kell fogni. Szép védés volt, de azért az ilyet fogni kell. Szöglet. Jó. Nyugi van. Jensen lesérült, úgy látszik. Sorra sérülnek az embereink. Nem jó jel. Na akkor. Sakó. Phillips. Kicsit lassú volt. Passz. Hoppá, Sakó az elment mellette, ezt egy kicsit benézte. Na. Berardi. Jensen. Hoppá, Jensen. Kicsit biztos fáj a lába. De visszaszerezte a labdát. Hát egy kicsit itt a második fél időben most így jobban lenyugodtak a játékosaink. Hát 4-0-nál ezt meg is tehetik. És egy szép indítás, Wood! Majdnem 5 gól. Hernandez, és egy Phillips fejes. 3 perc a hosszabbítás, de szerintem kirúgja és már nem is fújja. Na, éling. Jó. 4-0-ra nyertünk Chris Woodnak a 4 góljaival. Hát ez azért odavágott. Hát természetesen ő a meccsembere. 5 lövésből 4 betalált. Ez nagyon erős volt tőle. De fölényesen vezettünk a mérkőzésen. Aztán mivel a döntetlent játszott Blackburn is, ahogy láttam. Ha most kell, akkor eldöntenünk, hogy ki jöjjön velünk a selejtezőre. Na nézzük! Gulácsi, Megyeri, Dibusz, Kádár, Hill, Korsmány, Guzmics, Korhut, Lang Ádám, Pese Varnabás, Litauszki Robert, Dzsuzsák Balázs, Kerazolis, Huszti Szabi, Stíver Zoltán, Nagy Ádám, hát Nagy Ádám ugye nagy ígéretnek ígérkezik. Vladimir Koman, Erek Ákos, Lovrencsics Gergő, Vécsei Bálint, Bugnál István, Nemanja Nikolic, Szalai Ádám. Nagyon sok a középpályásunk, így Bognár István, ha nem haragszol, téged egy német Krisztiánnal kicserélek. Plusz in 7th Sheffield Wednesday with 18 points. In 8th Queen's Park Rangers with 16 points. Bottom of the table Wigan Athletic with 3 points. And then reading up the table, CDM with 6 points. Third bottom Huddersfield Town with 6 points. Ugye Vécsei helyet behozzuk szerintem Gyurcsó Ádámot vagy Klein Heiser. Gyurcsót húzzuk be.
És az a baj, hogy... Védők közül sajnos nincsen jobb. Én ezzel a csapattal indulok. Miközben kellene edzeni a csapatot is. Barnsley ellen játszunk. A squad vagy Movetet berakom. Vagy azért Philipset. Movet se volt rossz. Meg elvég ugye Movet az nagyobb értékkel rendelkezik. Igen, itt mondja, hogy elmennek majd az emberkéink. Nem. És akkor én azt mondom, hogy a Barnsley ellen... Hajjadik a Barnsley? 15. Nézzük meg, jó, ezt leszimulálom. Bízunk benne, hogy jó lesz. Döntetlen volt eddig. Meg egy két vereség az utolsó három mérkőzése a Barnsley-nak. Hernándezbe is talált, 1-0 nekünk. Ruf, bejött Hernández, a Szakó út helyett. Érdekes cserék vannak itt. És Armstrong kiegyenlít a 88. percben. Hát hihető, igen. 1-1 lett. Na, azért itt most edzünk egyet, ha tudunk egyáltalán. Ez így jó lesz. Fogjuk rá. Akkor jól látom. Jön a világbajnoki selejtező mérkőzésünk, mégpedig Wales ellen. Ugye elfogadtam a magyar válogatott irányítását, és jelenleg, ameddig eljutottak, két meccset már játszott a csapat, ugye ebben a tabellában vagyunk. Ugye ilyenkor ez kicsit a játéknak a hibája, hogy több csoportot nem látunk. Az első két helyezett jut tovább, valószínűleg. Erős. Ez egy nagyon erős csoport, és csodálkozok, hogy egyáltalán eddig második helyen van a magyar válogatott. Hatodik helyen van a cseh válogatott, két ponttal. Ötödik helyen van, olyan jól lenne, nem pofáznál közben a háttérbe. Bottom of the table, Wigan Athletic with 6 points. And then reading up the table, second bottom, Blackburn Rovers with 7 points. Third bottom and falling are Burton Albion with 7 points. Fourth bottom, moving down, are Preston North End with 7 points. Fifth bottom, climbing the table, are Rotherham United with 7 points. És befejezte. Köszönöm szépen, csak egy közben egy magyarázni nehéz beszélni. Tehát a csehek a hatodikok, a románok az ötödikek, oroszok a negyedikek, Hollandia a harmadik, Magyarország a második, és Wales az első, és most pont ez ellen a Wales ellen jövünk. Igazából mondjuk a magyarok egyetlen egy góllal valahol nyertek, nem tudom ki ellen. És volt egy 0-0-ás döntetlen valószínűleg. Ez most vagy orosz, vagy holland lesz. Azok. Szerintem inkább oroszokkal, nem lehet ezt megnézni egyébként. Fixtures. Csehekkel játszottuk döntetlen, és a románokat 1-0-ra elvertük. Na hát ez érdekes lesz. Én ezzel zárom akkor most ezt a videót. A következő videóban valószínűleg itt két meccs jön egymás után szerintem. Így van. Wales és Hollandia. Tehát ez azért oda fog csapni. Ha tetszett a videó, lájkoljátok, írjátok le kommentbe a véleményeteket, írjátok le, hogy ezek a szaggatások szerintetek milyen lehetnek, vagy miként kéne beállítani a FIFA-t, mert ugye itt lehet tökölni a Nvidia settings-en, meg a Majlának a játéknak a beállításain is, ugye fix FPS, meg mit tudom én mivel, ugye
ezzel jöhetnek a kommentek, és ha új vagy, akkor iratkozz fel. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, és igyekszek jönni majd a következő epizóddal, és legyetek jók, szevasztok!